Kadafi János vagyok, 5 éve indítottam vállalkozásomat, amely okos házak villamos vezérlésének a kivitelezésével foglalkozik. Szeretnék indítani egy videós sorozatot, aminek most az első részét látod. Új épületeknél rendszerint felmerül a kérdés, hogy el kell szakadnunk a hagyományos megoldásoktól. Milyen innovatív megoldásokat tudnánk használni, amelyek időtállóak? Azt gondolom, ez a kérdés kézenfekvő egy használt felújításra vár a ingatlannál is. Ha érdekel a téma, tarts velem. Ki tudja, lehet, hogy a jövőben tudok neked segíteni, ha belevágsz egy új otthon építésébe, vagy egy használt felújításába, vagy éppen az irodádat szeretnéd energiahatékonyabbá tenni. Ha csak a villanyszerelés kivitelezését nézzük, megvalósítható úgy, hogy támogasson egy sokkal hatékonyabb működést. Biztosan hallottál már olyan hangzatos mondatokat, okosház, intelligens otthon, automatizált otthon. De vajon van-e értelme keresni ezeket a megoldásokat? Egyáltalán milyen pluszt adhat egy ilyen ház? Ebben szeretnénk neked segíteni. Szeretnénk már itt az elején tisztázni nagyon fontos kérdés, más egy távvezérelt megoldás és más egy önálló rendszer, amely beavatkozik, hogy a lehető leghatékonyabb legyen, mint a költségek, mind a kényelem szempontjából. A Luxon azért különleges, mert rendszer szintű gondolkodás vitt a fejlesztésekbe, a rendszert különböző építőelemekből állítható össze, ezáltal jól igazodik a felhasználói elvárásokhoz. Eszközeik komplex megoldásokat nyújtanak az épület automatizálásban. Hardvereket maguk fejlesztik, a szintén maguk által fejlesztett szoftverek nagy hatékonysággal aknázzák ki ezeket az építőelemeket. Manapság minden komolyan a piacon lévő gyártott termékei könnyen integrálhatóak a Luxon rendszerhez. Legyen az hőszivattyú, vagy mondjuk egy DALI világítás vezérlő. Milyen elemekből is épül fel egy okos rendszer? Fő funkciói világítás vezérlés, árnyékolás vezérlés, hőmérséklet szabályozás, biztonság, beléptetés, energiamenedzsment. Ha érdekel a téma, várlak a következő videóban. Ha tetszett a videó, kövess be, iratkozz fel a hírcsatornára, vagy kérd ingyenes konzultációnkat.